tavaly meghalt az anyukám, egy hosszú betegség után, és én eléggé benne voltam az ő támogatásában, meg a kezelésében, és amikor meghalt, akkor mindenféle testi tüneteim jöttek a gyászsal kapcsolatosan. Megfájdult a lábam, köszvényes lettem, rossz volt a világképen, és hogy azt éreztem, hogy ennek az egész megbetegedésnek, vagy annak a lehetőségének köze van ahhoz, hogy itt kimerültünk ebben a folyamatban. Itt közös barátunk javaslatára kipróbáltam a metet, és hát ennek a kezelésnek az volt számomra a nagyon jó eredménye, hogy egyrészt én megtanultam azt, hogy saját magamra hogy kell figyelni, hogy a saját belső folyamataimat hogy tudjam segíteni ahhoz, hogy meggyógyuljak, illetve hogy ne betegedjek meg. És hogy a másik, ami nagyon jó volt a medben, hogy az intimitásnak, tehát a testi érintésnek, illetve a gyógyító beszélgetésnek egy nagyon jó keveréke volt. Egyrészt azt éreztem, hogy nagyon figyelnek rám, és hogy alaposan ki vagyok kérdezve, és alaposan meg vagyok értve ebben a gyógyító folyamatban, másrészt pedig ennek a testi kezelésnek is volt egy olyan nagyon jó relaxáló, ilyen virtuálisan magamhoz vezető hatása, ami abszolút mértékben elősegítette a gyógyulásomat. Tehát a legfontosabb, amit én ebben az egészben tartok, az a bizalom és a teljes mértékű ráhagyatkozás a gyógyító személyére, és hogy ez bejött.